Köszöntöm kedves nézőinket! Méltóság külön díjat vehetett át Kvala Gábor Budapesten a Polyák Péterrel készített közös filmjéért. A Két életű című alkotás Suba Róbert egykori kézilabdázót, ma már olimpiai ezüstérmes parasportolót mutatja be. A budapesti ünnepségen Nádas Pál, a Gyógypedagógiai Fejlesztésért Alapítvány kuratóriumának elnöke méltatta a filmet. A zsűri több részre volt felosztva, és a díjazott filmekről a véleményt azok formálták meg a közönség felé, aki a díjat átadta. Na most a mi díjunkat Nádas Páltól kaptuk. Ő igazából nem filmes, nem tévés, de egy nagy szaktekintély a gyógypedagógia területén. Nagyon-nagyon dicsérte, elég hosszan beszélt róla. Ami nagyon jól esett, amit így vártam is egy kicsit, hogy vannak humoros részek a filmben, ami már majdnem átcsap egy kicsit ilyen groteszk részbe, és azt kiemelte, hogy neki nagyon tetszett, hogy van magában egyáltalán a filmben használunk humort, miközben egy elég mély mondani való jó filmről van szó, de hogy sose léptük át azt a fajta határt, amiből esetleg már egy kicsit ízléstelenné váltott volna a film. És azzal zárta a gondolatait, hogy ezt a filmet mindenféleképpen le kell vetíteni a tévékbe, különböző csatornákon, hogy ez minél több emberhez eljusson. Mit tudnak tenni a zsűri tagjai, illetve ez a szervezet, aki ezt a versenyt meghirdette annak érdekében, hogy tényleg minél több emberhez eljusson a film? Hát szerintem ők nem sokat. Itt nekem lesz a játék ezzel a dologgal, hogyha befejeztük a szemléztetést a filmen, és már utána nem kell különböző helyekre nevezgetni, akkor én fogom magam, bekapogtatok különböző televízió csatornákhoz, és akkor akinek kell, akivel meg tudunk egyezni, akkor valószínűleg ott majd lesz vetítve a film. Lehet, hogy ilyen ajánlókat, vagy ilyeneket lehetne kérni, de én bízom abba, hogyha elkerül idáig a sor, hogy tévécsatornákat keresünk, lesz annyi díja a filmnek, hogy nem kell ajánlólevelet kérni jobbra-balra. Természetesen, hogyha most valamelyik egyetem meghív, hogy vetítsük le a különböző korosztályoknak, vagy pedagógusoknak, vagy akit egyáltalán érdekel a film, akkor persze elmegyünk, levetítjük nekik, de itt a következő lépcső, mert ugye a filmkészítésben mindig tanul az ember, és ez nekünk az első olyan, aminél nem csak az volt, hogy kész a film, és akkor hátradőlünk, hanem akkor utána jöttek ez a forgalmazásos rész, a filmszemlékre való rész, és akkor a legvége zárul egy televíziós vetítés, ami megint csak egy tanulási folyamat lesz, hogy ezt hogy kell csinálni, mert még nem tudjuk. Miért volt fontos, hogy pont erre a filmszemlére is beadjátok ezt a filmet? A szemle történetében ez már negyedik alkalommal megrendezett esemény volt. Az első alkalomnál Bagó Pisti barátommal közösen készítettünk a pszichiátrián lévő betegekről egy filmet, a Kezekbe zárt gondolatokat, és ott kaptunk egy rendezői külön díjat a filmért, és akkor adta magát, hogy ez a kétértű filmnek a témája szintén kapcsolódik ennek a filmszemlének a témájához. Elküldtük, és akkor örültünk, hogy meglett a helye. Ilyenkor, amikor egy-egy filmszemlénél megvan az, hogy ti már bekerültök a legjobbak közé, akkor te végignézed a többiek alkotásait? Van arra lehetőséged? Úgy van megoldva a szemlék nagy része, hogy két napra van bontva. Az első napon vetítési nap van, akkor mindenki beülhet, megnézheti saját munkáját, más munkáját, kérdezhet esetleg a szakmai résztől, hogy hány méter. És a második napon van ez a diátadós gála általában. Most, ha az idő engedné, akkor természetesen én kíváncsi vagyok a többiekére is, hogy mit, hogy alkotnak, mit, hogy fogalmaznak meg a képi világba. Nem volt most idő rá. Párommal, Virág, amikor leültünk az első sorba, mondta a hölgyike, hogy foglaljunk ott helyet, és elindult a hivatalos megnyitó, akkor volt egy vetítés egy ilyen 10-15 másodperces részlettel, és akkor ugye Virág mondja, hogy hú, milyen jó lett volna megnézni nagy vásznon a filmet, hogy azért mennyire más, mint egy monitort bámulni, vagy egy tévén bámulni, azért ott egy kényelmes székben, egy hatalmas vásznon, jó hangtechnikával azért az ember megnézni a saját kölykét a vásznon. Említetted, hogy a forgalmazás lenne a következő lépés. Most ez a film szerepel nálatok a porondon, vagy vannak azért más ötletek, amivel foglalkoztok?
A forgalmazás az már elindult, már úgy elindult, hogy Enged Péterrel összejött ez az amerikai olasz filmforgalmazó cég, aki a háttérbe ügyködik, mert a szerződés megtörtént velük, de igazából nem tudjuk, hogy mi van, hogy van. Azt mondták, hogy 2-3 év múlva érdemes erről beszélni, hogy mi lett. A közeljövőben, hogyha lesz végre idő rá, nekem is, meg a Petinek is, akkor ez az Énekfogytiglan című film, ami a Kalocsai Női Börtön és Fegyházba készült, az ottani annó már megszűnt női énekkarról. Le van forgatva minden, csak el kéne kezdeni vágni. De sok munka lesz vele, és nagyon nincs idő erre most. A díjátadón találkoztál más alkotókkal is, akik mondjuk a te filmedet is véleményezték, vagy milyen visszajelzések jöttek el hozzátok ott azon az ünnepségen? Amikor oda mentünk, akkor én a Szemlének a főszervezőjével, Fábián Gáborral találkoztam. Vele többször már beszéltem telefonon, és egy kedves szervezőhölgyben mutatott neki, úgyhogy örültem, hogy személyesen is tudtunk pár szót váltani. Igazából láttam, hogy 6000 fele áll a feje, mert a kezdés előtt ez volt 10 perce, negyed órával, mondtam neki, hogy menjen nyugodtan, intézze a dolgát. És amikor vége lett a Szemlének, ugye akkor meg különböző tévéstábok, újságírók jöttek, mindenki repült a szervezőkre, a díjazottakra, stb. És akkor ez így elmaradt. Kíváncsi lettem volna, hogy mondjuk egy Janis Attila, aki egy neves rendező, ő is a zsűri tagja volt, hogy mit mondott volna a filmre. De valószínűleg meg fogom keresni vagy e-mailben, vagy telefonban, és akkor egy-két mondatot azért kihúzok belőle, hogy mégis mi van. Amikor sokat szorra nézed ugyanazt a filmet, akkor még benned van az, hogy valamit változtatni, valamit máshogy kellett volna csinálni? Persze, hát egy film sosincs kész. Lenne, most is lenne, bele tudnék nyúlni, hogy ezt előrébb rakni, azt hátrébb rakni, abból egy kicsit kivenni, a másikat jobban bemutatni. Lenne, de egyszer azt kell mondani, hogy kész van, mert még egy évig lehetne vele játszani. És akkor, amikor az ember kész van, ugye itt nem csak kép van, hanem hang is. És akkor így, amikor meghallgatod hangszorokon keresztül, megnézed tévén keresztül, és utána felraksz egy fejhallgatót, akkor jön még egy kör, hogy szóval fejhallgatóban ott egy kicsit így szól, úgy szól, az hangabb, szóval lehetne vele sokáig játszani, de Petivel azt beszéltük, hogy ez így kész van, mert nem akarunk hozzányúlni. Később még lettek volna dolgok, amiket be lehetett volna rakni a filmbe, tartalmilag, hogy még erősítse, de úgy mondtuk, hogy elég. Egyházmegyei találkozó és hitoktatói továbbképzés volt a Nagyasszonyunk Katolikus Intézményben. A nap szentmisével indult, majd szülők, gyerekek és hitoktatók külön-külön vehettek részt egyes programokon. Míg a gyerekek különböző kézműves foglalkozáson vehettek részt, vagy éppen az udvaron található népi játszótéren próbálhatták ki az eszközöket, addig a szülők előadásokra ülhettek be. A mai napon az előadásokban Ferenc pápa által kiadott Amoris Laetitia enciklika nyomán fogunk haladni, amelyet ugye a családszinódus után adott ki, és abból két fejezetet fogunk feldolgozni. Az egyik a szeretet himnusz alapján, szeretetünk fajtái, tehát hogyan tudnánk tökéletesíteni a szeretetünket, a másik pedig a nevelési alapelveink. Kézzelfogható tanácsokat kapnak itt az édesanyák, édesapák, vagy inkább egy ilyen ötletbörze, hogy kinek mi vált be a hétköznapokban, mi az, amit ő tud hasznosítani? Mindkettő fontos. Tehát nagyon fontos az elméleti megalapozás, illetve a lelki, hogy a hétköznapokban hogyan tudnánk egy magasabb szintű, krisztusibb, tökéletesebb lelkiséget megvalósítani. De fontos a gyakorlati megvalósítás is, tehát a tanítást, az elméletet hogyan tudjuk apró pénzre, tettekre váltani. Milyen problémákkal keresik meg a családok, az édesanyák, az édesapák, vagy esetleg a nagyszülők az egyházi embereket? Hát legtöbbször ugye lelki problémáikkal, illetve hát olyan problémákkal, amelyeken klasszikus családi problémák, hogy különbözőségeink, hogy különbözőségeinket hogyan tudjuk elviselni, elhordozni, hogyan tudjuk azokat tolerálni, hogyan tudnánk türelmesebbek lenni egymással, több időt szánni egymásra, jobban beosztani az időnket, tehát teljesen ilyen mindennapi élet gyakorlati kérdéseivel szoktak megkeresni bennünket. Egy-egy ilyen találkozó után mennyi az az idő mondjuk, amikor visszajelzés érkezik önökhöz, hogy amit itt hallottam, az hogyan vált be nekem a hétköznapokban?
Hát az azonnali visszajelzés az már itt a találkozón, vagy a találkozó végén is vissza szokott jönni, illetve hát inkább ilyen közvetett, így a plébániákról, az atyáktól, akik családcsoportokat vezetnek, tőlük szoktunk visszajelzéseket kapni, hogy hogyan tudják hasznosítani az itt hallottakat. Hitoktatói továbbképzéseket fél évente szerveznek. Ősszel általában az összes hitoktató, az összes hittanár egy helyen, vagy Kalocsán, vagy Kecskeméten jön össze. Itt továbbképzési lehetőség van, előadásokat szoktunk tartani, módszertani ügyekben, pedagógiai ügyekben, hitbeli teológiai kérdésekben. Egy szentmisén vesznek részt, és utána a délutáni foglalkozás általában gyakorlati módszertani továbbképzés, ahol új módszereket próbálhatnak ki, és ezeket a módszereket otthon kamatoztatni is tudják. A tavaszi továbbképzés pedig általában választásos, vagy Kalocsán, vagy Kecskeméten, tehát ott két helyre is lehet menni, kisebb létszámú, ott többet foglalkozunk módszertani képzésekkel, és kicsit kevesebbet az elmélettel. Amikor az összes hitoktatónk jelen van, az körülbelül 200 embert jelent a megyébe, Kalocsa-Kecskeméti Főegyházmegye, ez Bács-Kiskun megyével azonos, körülbelül 200 világi hitoktatónk van, és körülbelül a papság közel fele, tehát olyan 50-55 pap hitoktat. Nyilván ők nem tudnak minden alkalmon ott lenni, hiszen az otthoni egyházközségeikben is vannak feladataik, de egy részük azért, egy 15-20 pap is megjelenik ezeken az alkalmakon. Általában oktatási intézményekben végzik el a hitoktatók a hitoktatást, vagy mondjuk van arra lehetőség, hogy máshol is tartsanak ilyen összejöveteleket? 2013 óta a felmenő rendszerbe bevezetett kötelezően választható hit- és erkölcstan oktatás. Ez azt okozta, hogy minden iskolában heti egy órában jelen van a hitoktató, vagy a lelkipásztor, de természetesen a másik, a heti második óra, ami teljesen fakultatív és szabadon választható, az megtartható az intézményben, megtartható a plébánián, a plébániai hittanteremben, vagy más egyéb helyszínen, hiszen az direktben azt a célt szolgálja, hogy a kötelezően választott hittanórán megtanult dolgokat, a gyakorlatban hogyan lehet átültetni, és a gyerekeknek egy kicsit szabadabb lelkiségi programot adjon. Milyen eseményeket, milyen programokat tudnak szervezni egyházon belül, akár mondjuk egy óvodás általános iskolás korosztálynak, illetve a fiataloknak? Azt gondolom, hogy minden hónap adja a lehetőségét annak, hogy különféle programokat, megemlékezéseket tartsanak, akár szeptemberben Szent Gellért az egyházi oktatás, magyar egyházi oktatás védőszentje, vagy októberben a rózsafűzér hónapja, Mária hónap, vagy akár nemzeti ünnepünk novemberben a Minden Szentek kapcsán, vagy akár Szent Imre Herceg kapcsán, utána jön az advent, a karácsony, számtalan lehetősége van annak, hogy a gyerekek aktív programon vegyenek részt, amihez legtöbbször társul valami lelkiségi vagy népszokás, játékkészítés, vagy éppen az adventi koszorú vagy farsangi jelmez. Az egyházmegyei családi napon és a hitoktatói képzésen túl a Kalocsa-Kecskeméti Főegyházmegye Caritas helyi csoportja is összegyűltek. Évente egyszer találkoznak az egyházmegye önkéntesei. Mi külön helyszínre vonulunk, a Zárda templomban lesznek az előadásaink. Igazából ez kicsit rendhagyó nap lesz, mert júniustól vagyok én a Kalocsa-Kecskeméti Főegyházmegyének a Caritas igazgatója, és a leköszönő, vagy az elbúcsúztatott, nyugdíjba vonult Caritas igazgató is itt volt a Szentmisén is, illetve velünk lesz egész nap az egyházmegyei rendezvényen is, és őt fogjuk elbúcsúztatni, ő fog még szólni a csoportvezetőkhöz, a csoporttagokhoz, ugye mindig csak egyébben egyszer találkoznak, ezért ez most egy jó lehetőség, illetve ezután nekem is egy bemutatkozás is lesz, bár nagyon sok helyen jártam már, de mindenkivel még nem találkoztam, illetve ezután a soron következő programjainkat, feladatainkat fogjuk megbeszélni. Ugye most jön majd az advent, a karácsony, hogy lesz feladat szépen. Milyen feladatai vannak a Caritasnak? Mi az, ami évről évre visszatér, illetve mi az, ami esetleg újdonságként bevezethető? Nagyon sok karitatív programja van, ugye ez a katolikus egyháznak a hivatalos segélyszervezete a Caritas. DM pelenka csomagokat osztunk, béres cseppet, aztán kandallókat osztottunk, most a hideg időszakban egyházmegyékben 13-at osztottunk, beiskolázási segély, az elég szép száma, 240 darab Erzsébet utalványt osztottunk a főegyházmegyében. Ugye most, ami még előttünk van, az a
az adventi programunk, ugye gyűjtésünk, majd novemberben a Szent Erzsébet napjához kötődően, és az ott befolyt, ugye ez a Szent Miséken befolyt összegből, csomagokat állítanak elő a Caritas csoportvezetők, a csoporttagok, és azokat osztjuk szét a szegényeknek. Illetve van egy nagy programja a Katolikus Caritasnak, az 1 millió csillag a szegényekért program, és ebben is részt fogunk venni. Idén először Kalocsán is lesz, úgyhogy remélem, hogy majd sokan el fognak tudni jönni. Ez ugye egész hónapon át tart, de csak 7 nevezetese, vagy 7 helyszínen lesz majd egy nagyobb program, és köztük most az egyik Kalocsán lesz. Mikor lesz ez a program? December 8-án. Úgyhogy majd szeretettel várok mindenkit, a részleteket, a helyszínt, azt pedig majd fogom úgy is hirdetni mindenféle médián keresztül. Hogyan találják meg a Caritas munkatársai azokat az embereket, akiknek segítségre van szükségük? Ők azok, akik a látókerükbe, hogyha olyan család kerül, vagy olyan élethelyzetben lévő ember, akkor ők ajánlják fel a segítséget, vagy inkább ez visszafele működik, hogy kérni szoktak az emberek? Legtöbbször a szegények vagy a rászorulók keresik meg a Caritas csoport tagokat, de ugye néha ez nagyon nehéz. Ilyenkor azért segítségre szorulunk mi is, nagyon sokat segítenek a családsegítők, jó kapcsolatok vannak a csoportvezetők, illetve csoporttagokkal, és így is megtaláljuk őket, de általában ők keresnek meg minket. Ezen a szombaton a családi programok szervezésében oroszlán részt vállalt a Házas Hétvége Mozgalom kalocsai közössége, a szervezésben pedig segítséget nyújtott a Parázs Pasztorális Központ is. Magyar népmesék vetítése és kézműves foglalkozás várta a kicsiket a Viski Károly Múzeum soron következő családi napján. A mostani program érdekessége volt, hogy mindez a boszorkányság jegyében zajlott. Egy nagy adag kreativitás, egy csipetnyi ügyesség, egy marék bátorság. Ez volt a mottója a boszorkányos családi napnak a Viski Károly Múzeumban. Vannak családi napjaink, talán mind különleges a maga nemibe. Hát talán a boszorkányok, amik úgy föltűnnek az embereknek, hogy miért éppen most és miért boszorkány, ennek az a titka, hogy most találtuk, hogy boszorkányos program legyen, mert van egy új múzeumpedagógusunk, akire rábízom most azokat a feladatokat, amit eddig mindig én találtam ki, és hát így ötletként mondtam neki, hogy adok egy rakás boszorkányos könyvet, kutassa ki. Itt van az őszbár, most egészen tavasz van, amikor érkeztem be múzeumba, szinte melegen volt. De megérkezik az ősz, ami a boszorkányjárásoknak egy időpontja lesz, hiszen ilyenkor van rövidűnek az éjszakák, most már beérőzzük, ugye sütétbe kellünk, sütétbe fekszünk, vagy érkezünk haza a munkába. Ez a boszorkányoknak egy nagyon jó ideje. Járnak mindenfelé, itt talán bent a foglalkozásokon is lehet majd ilyen alkalmakat látni, vagy megérkeznek asszonyként. Ugye magán a plakáton egy olyan boszorkány van, amire azt mondta, hogy hát ez nem biztos, hogy kellene, ezért rákerült egy írás, hogy ez csak jelzésértékű, mert a boszorkány az egy teljesen átlagos nő, néha férfi is, azért hozzámondom, nehogy megkövezenek mai hölgyek. Tehát a mindennapi emberek között vannak boszorkányok, akik sok mindenre képesek, például öregapám, hogy nővel kezdjük a történetet, a szemével tudott rontani, a legöreg testvéri apámnak sikerült úgy megrontani, hogy bele is halt, és hát ott vannak az asszonyok, akik viszont tényleg tömegesen járnak, és hát az egyik ilyen híres boszorkánya a kalocsai szállásoknak, a Gyöpi Kata néni a 20. század elején, akit nagyon féltek, nem csak a déli szálláson lakók, hanem a messzebbre a lakók is, akik rontani is tudtak, gyógyítani is tudtak. Tehát ez a történet az, ami ráépül erre a mai napra. Kis filmeket nézhettek, mesefilmeket az érdeklődők az elején, ami úgy ráhangolt erre történetre a megérkezőket. Bár a múzeumpedagógusom begyűjtés azt mondta, nem tud filmet vetíteni, mert itt minden ilyen mesefilm egy gyilkossága, és ez nem gyerekeknek való. Hát nagy nehezen sikerült rábeszélnem, hát ez a boszorkány. És hát minden népmesének természetesen mindig pozitív a végkicsengése, tehát a népmesék azok nem véletlen készültek. Talán mondjam azt, hogy úgy épül föl egy boszorkányos népmese, mint egy pszichológus találta volna, ki pedig ugye abban az időben ilyenek nem voltak. Tehát ez a néhány film ráhangolta az érdeklődőket erre, és akkor most kézműves foglalkozáson vannak éppen bent. És hát majd a végén valami ételt is adunk, azért szokásunk az híven.
ami a ilyenkor megjelenő tökbű készülő étel, de hát boszorkány űzésre mi a legalkalmasabb, a fokhagyma, és hát itt pirítós kenyér fokhagymával lesz majd az, ami ha megjelentek itt boszorkányok is, még nem jártam bent, nem tudom hányan vannak, akkor elüldözük majd a múzeumban, hogy a rontás a rossz szellem itt maradjon bent a falak között. A múzeumban mennyire népszerű a látogatók körében a családi program? Most először hoztuk egy délutánra. Sok év óta, amióta rendezzük a családi napokat, mindig szombat délelőtt volt, és hát ilyen hektikus volt a látogatottság, 60-tól 15-20 főig bezárólag változott a létszám, és hát régóta beszélünk arra, hogy el kellene délutánra hozni, hiszen a szombat délelőtt nem a legjobb időpont az ilyen rendezvényeknek, hiszen piaci nap van, vásárolnak ilyenkor az emberek. Most kíváncsi leszek, hogy mi történik, most már közel 30-an vagyunk a házban, tehát lehet, hogy ez jelent valami, tehát egy nap az nem elég mérce, majd az elkövetkező idő megmutatja, hogy jó ez a váltás, vagy nem jó a számunkra. Pályázati pénzből valósul meg, vagy a saját költségből az intézményben? Ez saját költségvetésű rendezvényünk. Valamikor ugye a támapos pályázatunkba építettük fel ezeket a családi napos programokat is, és ennek van a fönntartási időszaka. Ez az 5. esztendőt évig kell fönntartani ezeket a programokat, tehát most van még egy családi napunk, még egynek kell lenni az idei esztendőbe, és hát a következő évben kell döntenünk, hogy folytatjuk ezeket a programokat, vagy nem folytatjuk. Én úgy gondolom, hogy igen, legalábbis az óvodás és az iskolás programokat bizonyosan, hogy visszük tovább, sőt azokat bővíteni szeretném, hiszen most csak a 6., 7., 8. osztály és a gimnázium érkezik meg az óvodás csoportok mellett, és hát szeretném fölépíteni úgy, hogy minden osztály megjelenjen a múzeumban. Ezt már nem fogjuk az őszi fesztiválhoz rendezni, az összes ilyen elfoglaltságot, mert nem fér bele egyszerűen az időbe, tehát széttoljuk az egész esztendőre, de ez a végső cél, hogy minden kalucsai gyerek minden esztendőben egyszer megjelenjen a múzeumban. És tervezi az intézmény, hogy pályázni fog? Vannak-e tervek, vagy van egyáltalán élő pályázat? Pályázatok azok kiírásfüggőek. Tehát ha látunk pályázatot, természetesen mindig pályázunk. Most ami élő pályázatunk és fut, ez a zsinagógában kialakított kalocsai képtárnak a programja, amire szintén van egy, hát lehet, hogy nem kellene így fogalmaznom, hogy múzeumpedagógiai programja, de mégiscsak egy ilyen része is van ennek a pályázatnak, hiszen a képtár kiépítése mellett egy foglalkoztató fog fölépülni, ahol osztályokat tudunk fogadni, és a kiállított térbe is olyan technika fog beépülni, ami iskolai óráknak a rendezésére teszi alkalmassá az intézményt, olyan látványos módon, hogy például egy 5D-s kialakítása lesz a képeknek, magyarul a látvány és a térfogat mellett az ízlésre és a szaglásra is fogunk majd információkat adni. Tehát ilyen módon bővül ez a kínálatunk, azt is néhány esztendeig, 5 évig fönnkül, hogy tartsuk majd. Mint megtudtuk, Kalocsának volt egy neves boszorkánya Virág Jutka személyében, akit a 18. században elítélt az érsekség, és úgy tervezik, hogy a múzeumban lesz még egy boszorkányos nap, ahol Virág Jutka is megelevenedik. Kedves nézőink, köszönöm, hogy velem tartottak, kulturális magazin műsorunkkal és új témákkal legközelebb egy hét múlva jelentkezünk. Addig is vigyázzanak magukra, viszontlátásra!